Duzzad az erőtől, Dutch. Rég találkoztunk, tábornok úr. Menjünk be, őrnagy. 18 órával ezelőtt eltűnt egy helikopterünk. Benne ült ennek az elbűvölő kis országnak egy minisztere és a titkára. A helyzetüket azonosítottuk. Körülbelül itt vannak. A miniszter uraknak miért kell átrepülniük a határokon? Nyilván eltévedt a pilóta, és minden bizonnyal gerillák kezébe kerültek. Miért nem tengerészgyalogosokat vett be? Miért éppen minket? Valami seggfej szerint ti vagytok a csúcs. Dillon! Az anyád istenét! Mi történt, haver? A CIA-nál csak a tollat forgatod? Ha? Elég volt? Na jól van, erős fiú vagy. Jól van, elég. Idejében